Az előzetes egyeztetés alapján, hogy miről legyen ma szó az igehirdetés során, egy nagyon izgalmas és különleges téma mellett döntöttünk, ez pedig nem más, mint a siettetett áldásnak a következményei a hívő életben, és hát úgy is fogalmazhatnánk talán, hogy a kierőszakolt áldás, és fogok erről részletesebben beszélni, mert hát bizony vannak ilyenek a hívő életben, bármilyen furcsán is hangzik. Isten azt akarja, hogy az életünkben az ő áldása gyümölcseként következtében az életünk előre jusson. És az életedben Isten olyan dolgokat tervezett el, ami mind a személyes életedben, mind pedig az a gyülekezet közösség, ahova tartozol, a gyülekezet jövőjében egészen várakozáson feletti megvalósulása lesz az Úr beavatkozásának. Nehogy azt gondold, hogy a legszebb éveid a hátad mögött vannak. Isten meg fog áldani itt a földön, és ez az ő akarata, hogy az áldása során az életed előre jusson, megváltozzanak, ha szükséges bizonyos területek az életedben, de Isten be akar vezetni az áldás teljességébe minket. És azt akarja, hogy az életünk valóságosan előre tudjon jutni, az a terv, amit ő eltervezett, az meg tudjon valósulni. Na ez az áldás, amikor ez bejön az ember életébe, és Isten természet fölötti beavatkozásának a gyümölcseként következtében, az ember mind a személyes élete, mind a gyülekezete, ahova tartozik, teljes mértékig képes lesz arra, hogy Isten akaratát, céljait betöltse. Igen ám, de az áldás megvalósulásának vannak bizonyos feltételei, és vannak olyan hibák, amiket az ember az áldás megszerzésére tett igyekezete során el tud követni, és ezeknek a hibáknak bizony vannak következményei, és erről szeretnék beszélni. Az 1 Mózes 16-hoz legyetek kedvesek, lapozzatok, és innen szeretnék egy történetet felolvasni. Ábrahám és az ő családjának az életéből. Első verstől a 12-es versig olvasom Isten igéjét. És Szárai, az Ábrám felesége, nem szült neki, de volt neki egy Egyiptomból való szolgálója, akinek neve Hágár volt. Mondta azért Szárai Ábrámnak: íme, az Úr bezárolta az én méhemet, hogy ne szüljek. Kérlek, menj be az én szolgálómhoz, talán azáltal megépülök, és engedett Ábrám a Szárai szavának. Vette tehát Szárai, Ábrám felesége, az egyiptombeli Hágárt, az ő szolgálóját, 10 esztendővel azután, hogy Ábrám a Kánaán földjén letelepedett. És adta azt Ábrámnak, az ő férjének feleségül. És bement Hágárhoz, és az fogadott az ő méhében. Ez pedig, amint látta, hogy terhes, nem volt becsülete az ő asszonyának ő előtte. Mondta azért Szárai Ábrámnak: bántódásom van miattad. Én adtam öletbe szolgálómat, és mivel, hogy látja, hogy teherbe esett, nincsen előtte becsületem. Tegyen ítéletet az Úr én közöttem és te közötted. És mondta Ábrám Szárainak: íme, a te szolgálód kezedben van, azt tedd vele, amit jónak látsz. Nyomorgatta azért Szárai, és az elfutott ő előle. És találta őt az Úrnak angyala egy forrásnál a pusztában. Annál a forrásnál, amely a Surba menő úton van. És mondta: Hágár, Szárai szolgálója, honnan jössz és hová mész? És az mondta: az én asszonyomnak, Szárainak színe elől futok én. Akkor mondta neki az Úr angyala: térj meg a te asszonyodhoz, és alázd meg magad az ő kezei alatt, és mondta neki az Úrnak angyala: felettébb megsokasítom a te magodat, hogy sokasága miatt megszámlálható se legyen. És mondta neki az Úrnak angyala: íme te terhes vagy, és szülsz fiat, és nevezd nevét Izmaelnek. Mivel, hogy meghallotta Isten a te nyomorúságodat, az pedig vadtermészetű ember lesz, az ő keze mindenek ellen, és mindennek keze ő ellene. És minden ő atya fiának
ellenébe üti fel az ő sátorát. Ámen. Tehát megszületett Izmael, itt látjuk, hogy hogyan fogant meg, mi volt az előzménye annak, hogy megszületett ez a kisfiú. Azt tudjuk, hogy Isten, amikor elhívta Ábrámot, kihívta Ur-Kasdimból, megszólította, azzal a céllal, hogy rajta keresztül áldja meg az egész emberiséget, az ő leszármazottai közül szülessen majd meg a megváltó, tehát azért hívta ki őt, hogy megáldja. Ígéreteket adott neki, és azt látjuk, hogy Ábrahám életében követte Istennek a vezetését, és nagyon sok hitbeli harca volt, de Istennek engedelmeskedett, és az élete végén 175 éves korában az élettel betelve, az áldások teljességével költözött el, és hagyta itt a földi létet. Igen ám, de az életének, vagy az elhívása betöltésének a kezdeti szakaszán tudta jól, hogy Isten meg akarja őt áldani, például gyermekkel. Igen ám, de nem született gyermekük. Vártak. Az ő felesége, itt még Szárai, aki aztán később Sára lett, ő is nagyon-nagyon vágyta, hogy szülessen gyermekük. Egyrészt azért, mert hát az egy nagyon áldott, jó dolog, amikor gyermek születik, és amellett pedig, hát ráadásul az ígéretek is hozzá voltak kötve, és minden szempontból egy nagyon nehéz helyzetben voltak, teltek az évek, és csak nem jött a gyermek. A gyermekáldásra várni kellett. És akkor Szárai már a teljes kétségbeesésében azt mondta, hogy van egy jó ötlete. Ez a jó ötlet pedig az, hogy ott van az én szolgám, az egyiptomi Hágár, és hát hogyha őt is feleségül veszed, egy kicsit sietessük meg az áldás megjövetelét, ha őt is feleségül veszed, és szülni fog, akkor ahogy meglátom, hogy szül, talán rám jön a termékenység, és majd akkor én is szülni fogok. Elkezdte siettetni az áldás megvalósulását. És az lett a következménye, hogy valóban teherbe esett, és szült fiút a Hágár, miután Ábrahám feleségül vette, de nem az lett a következménye, hogy Szárainak az életében megoldottak a dolgok, nem az lett a következménye, hogy Isten áldása hatalmas módon rászállt Ábrámnak a házára, hanem az lett a következménye, hogy egy teljesen új feszültségforrás jött be az életükbe, és az egyik legnagyobb veszélyeztető tény jelent meg azzal, hogy emberi eszközökkel próbálták meg sietetni az Úr áldását. Nagyon nagy figyelmeztetés van abban, hogy Isten meg akar áldani bennünket. És ahogyan meg akar áldani minket, ugye ez Isten természet fölötti beavatkozására létrejött, vagy birtokba vett, megvalósult javakat jelent. Tehát Isten az ő szelleme által, az ő beszéde által, az ő angyalai által természet fölötti módon behoz a hívők életébe olyan javakat, amikkel eddig nem rendelkeztek. Viszont ennek a megvalósulásában, ugye amikor főleg ha az ember hites lesz, újjászületik, akkor nagyon lelkesen elkezdi az áldásokat vadászni, hogy minél több áldás, minél nagyobb mértékben nyugodjon meg az életén. Így van? Most őszintén. Hát ha nem, akkor bizony ezen változtatni kell. Igenis, azt akarja Isten, hogy minél több, minél nagyobb, minél hatalmas áldásokat vegyünk birtokba. És az ember elkövet hibákat, és ahogy elkövet hibákat az áldások megszerzése területén, ezek a hibák egy idő után elkezdenek visszaütni az életében. És nagyon sokan azzal szembesülnek, hogy eltelik a hívő életükből 5-10-20 év, és ahelyett, hogy az áldások növekedésének felszabadító légkörében élné az életét, ezzel szemben küzdelmekkel, veszekedésekkel, feszültségekkel lett tele az élete, és nem tudja, hogy miért. És többek között erről szeretnék ma beszélni, hogy mi lehet ennek az egyik oka. Az áldások megszerzésének van 3 nagy titka. Az egyik az, hogy az áldások mindig szellemi látásra és vezetésre épülnek. Azt akarja Isten, hogy hitből legyen,
és a hit pedig egy szellemi látás. Ez az egyik titok. A másik, nagyon-nagyon fontos, hogy az áldások megszerzésének van Istennél egy rendelt ideje. Tehát ahogyan eltervezte az életünket, abba beletervezte az időt, mint tényezőt. Azt, hogy mikor történjen meg velünk az az adott esemény. Ennek megvan az időpontja, Istentől rendelt időpontja. Nézd meg, nem véletlen, ahogy a láthatatlanból előállt a látható, azaz a teremtett világ megjelent Isten szavára. Mi volt az egyik első dolog, amit beleteremtett Isten a látható világba? Az idő. Ez nem véletlen. Ami a láthatatlanból jön be a láthatóba, ahhoz mindig van Istennél egy rendelt idő. Ahogyan mondja a Prédikátor könyvének a 3. részében az első vers. Mindennek rendelt ideje van. És ideje van az ég alatt minden akaratnak. Itt az akarat, itt az eredetiben az a héber szó szerepel, amit úgy lehet lefordítani, hogy vágy. Hogy egy nagy, az áldásra való vágy. És azt mondja Isten igéje, hogy mindennek megvan a rendelt ideje. Tehát Isten a jövődben, amivel kezdtem, Isten nagy áldást akar veled, a gyülekezeteddel, a családoddal, nagy áldást akar közölni. És minden egyes áldásnak megvan Istennél a rendelt ideje. A gond csak az, hogy az ember általában hamarabb szeretné, hogy megvalósuljon, mint Isten. És ezért van az életében egy olyan feszültség, amikor sietteti, nagyon akarja, sietteti, és figyelmen kívül hagyja Istennek az időzítését, mint itt ez a kedves Szárai, és Ábrámnak különösebb problémája nem volt a megoldással, azt mondja, hogy rendben, próbáljuk meg, hát ha összejön, hát egyel több felesége lesz, és hát aztán kiderült, hogy nagyon-nagyon komoly következményei lettek. És az idő mellett van még egy harmadik nagy feltétele, a mód, hogy hogyan veszi az ember birtokba az áldást. Mindjárt visszatérünk erre a történetre. Tehát szellemi látás, az időzítés és a mód, hogy hogyan veszem birtokba azt az áldást. Amikor Isten áldását birtokba veszem, nem sérthetem meg Istennek a beszédét. Nem sérthetem meg olyan eszközökkel, ha jogos is az áldás, akkor sem sérthetem meg Isten igéjét, hanem teljes mértékig tiszteletben kell tartanom Istennek a természetét, Isten beszédét, mert ha megsértem, annak még a jogos áldásnál is nagyon-nagyon-nagyon káros következményei lesznek az életben. És én azt gondolom, hogy a hívők nagyon sok esetben ezért halmozzák fel a feszültséget, problémákat az évtizedek során a hívő életükben, mert vagy nem szellemi látásra, vagy siettetve akartak birtokba venni valamit, vagy nem olyan eszközökkel, mondván szeret az Úr, halleluja, dicsőség az Úrnak, és ezt is elnézi. Aztán kiderül, hogy persze elnézi az Úr, de a következményeivel mindenkinek számolni kell. Jó hírem van, ki lehet ebből jönni. A második, nagyon jó hírem, az ősatyákat, hogyha megnézzük, az életüket, ugye nem véletlen, hogy az ő életük egy olyan példa, ami a mi életünkben nagyon-nagyon fontos tanulságokat hordoz, és hát ha nem is jó hírem van, de tényként közlöm, ők is követtek el ezen a területen hibát. Az egyik ugye Ábrahám, mindjárt fogunk róla beszélni, hogy milyen következményei lettek az életében. A második ősatya, Ábrahám szeretett fia, az Izsák. Izsák miben követett el hibát? Ő azt gondolom, hogy a szellemi látással nem rendelkezett, amikor áldást osztott meg. Ugye mondja azt róla Isten igéje, hogy hát az ő szemei meghomályosodtak idős korára, és fogalma nem volt arról a szellemi igazságról, hogy Jákob megvette az elsőszülöttségi jogát Ézsaunak. És teljesen fogalmatlan volt ezen a területen Izsák, noha erről kellett volna, hogy legyen egy látása. Arról is, hogy az ő személyes szimpátiája Ézsau felé nem egyezik meg Isten választásával, hiszen Isten azt mondja, hogy Jákobot szerettem, Ézsaut gyűlöltem.
Ez a gyűlölet a héberben az a közömbösséget, a teljes közönyt jelenti, nem az indulati elutasítást. Tehát ő neki így kellett volna a választásban, igenis alá kellett volna rendelnie önmagát, mint szellemi embernek, mint az ígéret ősatyjának, gyermekének, alá kellett volna rendelnie magát, azt gondolom, annak az isteni választásnak, és sokkal egyszerűbbé vált volna az élete. És teljes vagy félvakon nem tudta megkülönböztetni a fiait, és nem úgy osztotta meg az áldást, ahogyha kapott volna erről szellemi módon látást, kijelentést, nem kellett volna az ő feleségének, Rebekának ott barkácsolnia, hogy Jákobra szálljon az első szülöttség. Na és itt, tehát ő a szellemi látást rontotta el. Jött a harmadik, a Jákob. Na, ő követel a legnagyobb hibát. Ő pedig a módját rontotta el, hogy hogyan veszi birtokba az áldást. Ő azt gondolt, az övé volt, megvette, nem volt túl drága, de megvette. Szabadságban döntött Ésau, hát élt a lehetőséggel, megvette egy tál lencséért az egész elsőszülöttséget. És utána, ahogy birtokba akarta venni az áldást, nem korrekt módon feltárta ezt a szellemi alapokra épülő üzletet, hanem becsapta az apját. Na és ennek aztán az lett a következménye, ismerjük jól a történetet, utána 100 éven keresztül Jákobot mindenki becsapta. Borzalmas életpálya, de hála Istennek a végén teljes szabaduláson ment keresztül. Ugye ismerjük, elment Lábánhoz, hogy dolgozzon, beleszeretett a Lábán a kisebbik lányába, Ráhelbe, és ahogy meglátta, teljesen szerelmes lett, megállapodtak Lábánnal, 7 évig dolgozol érte, tiéd lesz. Oké. 7 évig dolgozott érte, jött az esküvő, másnap reggel, a nászéjszaka után felismerte, hogy nem a Ráhel az, hanem a Lea. Becsapta a Lábán. Mégpedig úgy, hogy az ő kisebbik lánya helyett a nagyobbik lányt vitte be valahogy a sátrába, nem tudjuk a részleteket. A lényeg az, hogy Jákob azt hitte, hogy a kisebbik lányt vette feleségül. Becsapta, hát a Lea is becsapta, mert ott a nászéjszakán Ráhelnek hazudta magát. És nagyon nagy becsapás. Hát valamilyen módon a Ráhel is becsapta, mert hát nem kiabálta a 4. sátorból, hogy nem én vagyok ám. Tehát becsapták a nők. És képzeld el, úgy indult az élete, az a házastársi élete, hogy tulajdonképpen aki körülveszi, mindenki becsapta. Akkor pénzügyileg megállapodott aztán megállapodott a következő, és nézd meg, azt mondta neki Lábán, mert hát számon kérte, hogy lehet, mit csináltál? Lábán, mit csinált? Azt mondja, nálunk nem szokás. Nálunk ez nem szokás. Mondta volna, hát hamarabb is szólhattál volna. De nem szó, és nézd meg, Jákob teljesen alázattal elfogadta. Mert világos volt előtte, Jákobnak volt szellemi látása. Világos volt előtte, hogy a sorsomban elhelyeztem egy olyan bombát, aminek a robbanásait egyszerűen túl kell élnem, és Istennek való engedelmességemben bizony az áldás megszerzésére tett hibás lépésemnek megvan a következménye. Aztán utána Lábánnal megállapodott, a második 7 évről olyan gyorsan eltelt, mintha néhány nap lett volna, akkora szerelem volt benne, és tényleg eltelt. Utána jött a Lábánnal való pénzügyi megállapodás, Lábán folyamatosan becsapta, ebben állapodtak meg, így lett, de ő aztán gazdagodott Lábán mellett. Utána nem akarom nagyon részletezni, de becsapták a fiai, vagy becsapta a szeretett felesége, mert zsebre vágta a teráfokat, a házi isteneket, becsapta. Utána becsapta a 2 fia, amikor lekaszabolták a várost, a Simeon és a Lévi, ugye ők voltak, és aztán becsapták a fiai, mikor a nagy szeretett fiát, a Józsefet eladták Egyiptomba, és azt hazudták neki, hogy meghalt, hogy széttépte egy vadállat. És éveken keresztül szenvedett, nem tudott megvigasztalódni Jákob, és azért nem tudott megvigasztalódni, mert nem mondták el neki, hogy az egész nem igaz, apu, eladtuk Egyiptomba rabszolgának. És pontosan ez van, hogy ő neki
végig kellett szenvednie a következményeket, aztán az élete, teltek az évek, és egyszer csak elmentek Egyiptomba a fiai, és úgy jöttek vissza, hogy József él és uralkodik Egyiptomban. És ahogyan ezt meghallotta, itt volt az, amikor elszakadt az a film, amit annak idején az apja előtt állva, Ézsaunak öltözve befűzött a kamerába, és pontosan ez történt, hogy véget ért a becsapások időszaka, kb. 100 évig tartott. Na most képzeld el. És utána azt látjuk, hogy az élete megszabadult. Tehát az ősatyák ezen a területen belementek olyan utcába, aminek később az életükben nagyon káros hatásai lettek. De nézd meg, milyen fantasztikus a Biblia, hogy ott van József. Ő, mint Jákob szeretett fia, az ő elhívásának a betöltése során nagyon-nagyon figyelnie kellett az időzítésre. Ő neki, ahhoz, hogy valóban azzá váljon, akinek Isten rendelte, ahhoz meg kellett várnia a rendelt időt. Tehát ő nem siethetett, mint Ábrahám, mert ha ő siet, akkor kész, nem tudja betölteni az elhívást. Ő neki meg kellett várni az, hogy megtörténjen mindaz, amit Isten rendelt. Ő nem sietett soha, nem volt inkorrekt, ő teljesen sportszerűen csinálta a dolgokat, és engedelmesen, és úgy tűnt, hogy egyre lejjebb kerül. A kútba dobták, utána rabszolgának, utána börtönbe. És eltelt több év. Hosszú-hosszú időszak, amikor Egyiptomba került, úgy tudom 17 éves volt, és 30 éves korában jött ki a börtönből. Tehát lehet, hogy eltelt a börtönben akár 8-10 év. És végig engedelmesen várt. Volt a szívében egy látás, hogy majd egyszer leborulnak előtte a csillagok, leborulnak előtte a testvérei, stb., de hogy ez mikor fog megvalósulni, meg hogyan fog megtörténni, nem tudta, de türelmesen várt. És egyszer csak jöttek hozzá, és mondták, hogy menj a fáraó elé. És véget ért a szenvedés az életében. Tehát József már nem követte el azt a hibát, amit az ő nagyapja vagy az ő dédapja elkövetett, hogy sietette volna az áldás, hanem türelmesen várt. Ott van Jákob. Jákobról mit látunk? Amikor oda ment Egyiptomba, Józsefhez. József vitte a két fiát, Efraimot és Manasszét. És Efraim és Manasszé, ahogy ott voltak, kérte József, hogy áldja meg őket. Manasszé volt az elsőszülött, Efraim a kisebbik. És ugye jobb keze felől állította Manasszét, bal keze felől Efraimot. A kicsit a bal keze felől, a nagyobbat pedig a jobb keze felől. És a következőt tette Jákob, így megcserélte a kezét, és a kisebbet tette előre az áldásban, a nagyobbat pedig hátra. És mit írott Isten igéje? Hogy Jákob tudva tette ezt. Az eredeti héber kifejezés az azt jelenti, hogy látva. Hogy volt egy szellemi látása arról, hogy a második szülött lesz az első, és ráadásul ő lett Efraim, az egész Izrael elsőszülöttje, belehelyezte ebbe a pozícióba. Tehát azt látjuk, hogy Jákob nem követte el azt a hibát, amit az apja Izsák, hanem az életében elkezdett Isten egy olyan módon helyreállítani az áldásoknak a folyamatát, ami aztán később az egész Izraelre vonatkozóan Isten tervét be tudta teljesíteni. Tehát ki lehet ebből jönni? És ki a legnagyobb példa az áldások megszerzésében, közvetítésében? Jézus Krisztus. Nézd meg, ő a szellemi látás, hogy mennyire fontos az áldásoknál. Ő azt mondja, én semmit nem teszek, csak amit az atyától láttam. Amitől látott, szellemi látásban, kijelentésben megkapott, azt adta tovább. A második, az időzítés. Nagyon fontos volt Jézus szolgálatában. Azt mondta, nincs még itt az én időm. Nyugodjatok meg, az én időm nincs még itt. Várni kell. És várt az áldásra, vagy az, hogy betöltse Isten akaratát. A harmadik pedig az ő szolgálata során, hogy hogyan vette birtokba az áldást, kiüresítette magát, megalázta magát, mindig engedelmes volt, soha nem sértette meg Isten beszédét, semmi bűnt nem követett el, alázatosan várt, szolgált,
megtette, amit Isten akart, és aztán így léphetett be a feltámadása után a dicsőségbe. Tehát Jézus Krisztus egy nagy példa, ő egy személyben tökéletesen betöltötte azt, amit az ősatyák, hát itt-ott elszúrtak, itt-ott pedig helyrehoztak. Hát mindez bevezetésül azért szerettem volna elmondani, mert az igében a tetteinknek, a döntéseinknek nagy következményei vannak. Na térjünk vissza, kérlek benneteket erre a történetre. Tehát most én az áldások megszerzésében az egyik területről szeretnék beszélni, az időzítésről. Mi van akkor, ha az ember elkapkodja a dolgokat? Annak milyen következményei vannak az életében, mire számíthat az ember? Erről szeretnék beszélni, milyen következményei vannak. Másik, hogy miért engedi ezt meg Isten. A harmadik pedig, ha már elrontottuk, hogyan tudjuk helyrehozni, vagy hogyan tudjuk megelőzni azt, hogy ilyen cipőbe lépjünk. A példabeszédek 10. részhez kérlek lapozzatok, még szintén a bevezetéshez. A 22-es vers, ez minden áldásra igaz, ami Isten kezének a munkája, és arra is úgy is igaz, hogyha az ember bármelyiket, vagy az időzítést, vagy a módot elrontja, akkor bizony ennek az ellentéte történik vele. Az Úrnak áldása az gazdagít meg, és azzal semmi nem szerez bántást. A Szent Pál Akadémia fordításában ez úgy szól, az Úr áldása az gazdagít meg, és figyelj, és nem lesz több vele a fáradtságos munka. Tehát van olyan áldás, hogy megtörténik az áldás, de nem jobb lesz tőle az embernek, hanem a fáradtságos munka növekszik meg. Olyanokat is jelent, hogy egy ilyen fájdalom növekszik meg, vívódás. Olyat is jelent ez a bántás szó, hogy felháborodás, nyugtalanság, tépelődés, és még olyat is jelent, hogy gyötrődés, kínlódás. Tehát van olyan áldás, ami, és Isten áldása nem ilyen, de van olyan áldás, vagy van olyan javak birtokba vétele, ami után az ember életében hát több lesz a vívódás, több lesz a probléma, mint előtte volt. Akkor pedig Isten őrizzen attól az áldástól. Így van? Na nézzük meg kérlek benneteket, hogy ez az Ábrahám életében és a családja életében hogyan történt meg, milyen következményei lettek Izmael születésének. Sőt, már a megfoganásának is. Tehát az a helyzet, meggyőződésem, ez nem Isten akarata volt. Amit itt ők kitaláltak, rábólintottak egy akaraton, azt mondták, jó lesz, és Isten pedig tiszteletben tartotta a döntést, mert hát csak úgy tud megfogadni egy kisgyermek, hogy Isten megáldja az asszonyt, és megáldja a férjét, és pontosan ez történt, de alapvetően, eredetileg Isten ezt nem így tervezte, meggyőződésem szerint, és mégis megadta. Majd erről is szeretnék beszélni, hogy vajon miért adta meg, hogyha ennyi gubanc lett belőle. Hát majd fogunk erről beszélni. Na nézzük meg, mi lett az első nagyon fontos következménye az elsiettetett, kierőszakolt áldásnak az ember életében: belső feszültség és emberi konfliktusok. Úgy is lehet fordítani, hogy veszekedések, háborúságok. Nézzük meg, ugye itt van, hogy kik között lett konfliktus. Hát egyrészt a nagybékés családban egyszer csak megjelent a veszekedés. Itt van először Sára és Hágár. Azt mondja Isten igéje, hogy amikor teherbe esett Hágár, akkor utána Sárának nem volt becsülete ő előtte. Ez azt jelenti, szó szerint, hogy megvetette Sárát, azaz lenézte őt. Onnantól kezdve úgy beszélt róla, mint egy másod-harmadrangú személyről, azonnal megváltozott a róla alkotott véleménye. Egyébként ebből a megvetette szóból, ebből van az átok szó. Az átok az mindig megkevesbít. Azzal, hogy valaki megvet valakit, kevesebbnek, kisebbnek
látja, mondja, és érezteti ezt vele. Tehát azonnal bejött ez a konfliktus közéjük. És azt is mondja az ége, odaállt Sára Ábrahám elé, és azt mondja, bántódásom van miattad. Ez a bántódás ez pedig azt jelenti, hogy egy ilyen agresszív támadásokat kell kiállnia. Az van, a Hágárból egy agresszív, akaratos nő lett. Az addig is kedves, engedelmes, egyiptomi szolgálólány egyszer csak egy olyan igazi házi sárkányként elkezdte osztani az észt, mert hát kérem szépen, Sára mit beszél itt? Hát én vagyok én itt hát nehogy már, hát nézd már, kiesett teherbe, nem te, hanem én. Akkor meg, és így beszélt, azonnal eltűnt a becsülete, azonnal megszűnt a tisztelet, ami megillette őt, Sára. A zsidó hagyományok szerint egy egészen különleges nő volt, és nagyon tiszteletre méltó volt. Most ebben nem szeretnék részletesen belemenni, de ezt azonnal a Hágár teljesen aláásta, teljesen elkezdett ez ellen küzdeni, és magát fölé emelte az ő asszonyának. Nagyon érdekes, mit mondott neki az Úrnak angyala? Hogy hogyan tudod ezt helyreállítani? Kedves Hágár, amit így elrontottál, térj vissza és alázd meg magad. Tehát ez azt jelenti, hogy hogyha fölemelted magad, akkor menj és alázd meg magad, hogy helyreálljon a rend. És a harmadik pedig, ugye, hogy kialakult ez a rendetlen helyzet, elkezdte nyomorgatni Sára, a Hágárt. Ez a nyomorgatás, ez pontosan azt jelenti, hogy a tekintélye helyreállítása érdekében elkezdett küzdeni a Hágárral, aminek aztán az lett a következménye, hogy el kellett menekülnie otthonról, és úgy tudott, még egyszer mondom, ez helyreállni, hogy megalázta magát. Tehát a Hágár és a Sára közé bejött egy nagyon durva konfliktus. Ha az életünkben siettetünk egy áldás megvalósulását, arra számíthatunk, hogy utána nagyon sok veszekedés lesz az életünkben, ami valamilyen módon kapcsolódik ahhoz a dologhoz. Ha kivárjuk az időzítést, azzal semmi sem szerez bántást. Ha nem várjuk ki az időzítést, azzal bizony jó sok bántást szerzünk a nyakunkba. De nézd meg, Izmael és Izsák között milyen konfliktus jött létre, miután megszületett Izmael. 1 Mózes 21.9-hez lapozzatok, kérlek. A 9-estől a 11-es versig olvasom Isten igéjét. Mikor pedig, hát 1 Mózes 21, 9-től 11-ig. Mikor pedig Sára nevetgélni látta az egyiptombeli Hágárnak fiát, kit Ábrahámnak szült, mondta Ábrahámnak, kergesd el ezt a szolgálót az ő fiával együtt, mert nem lesz örökös ez szolgáló fia az én fiammal, Izsákkal. Ábrahámnak pedig igen nehéznek látszott e dolog az ő fiáért. Ámen. Ugye az a helyzet, hogy Isten azt tervezte, hogy Ábrahámnak és Sárának születik gyermeke, és ez a gyermek lesz az ígéretnek a gyermeke, aki 100 éves korában születik meg Ábrahámnak. És ők már, ilyen 85 éves korában elkezdtek, akkor találták, akkor jött ez a jó ötletük, hogy kb. 85 éves volt Ábrahám, ugye 75 évesen jött ki Ur-Kasdimból, 10 évvel utána történt ez az egész, még 15 évet kellett volna várniuk. Ők ezt nem tudták, gondolták, lerövidítik, nem kell annyit várni, és megszületett aztán Izsák, és amit itt olvasunk, hogy Izsák, aki egy 14-15 évvel fiatalabb volt az ő bátyjánál, féltestvérénél, Izmaelnél, folyamatos támadást és megaláztatást élt át Izmael részéről. Azt mondja, hogy látta nevetgélni, itt a legdurvább, megalázóbb kicsúfolásról van szó. Izmael folyamatosan cinkelte, megalázta, úgy beszélt róla, hogy nevetgélt. Gondolhatod, azért nevetgélt, mert úgy hívták Izsákot, hogy nevetés. Ezen húzta, hogy lehet ilyen neve valakinek. És ott teljesen megalázta, hogy ő a kicsi, ő a semmi, ő az, aki később jött, és nagyon súlyos megaláztatásokat élt át Izsák, Izmael részéről, és ahogyan Hágár az ő asszonyával szemben elsőbbséget akart, ugyanez megtörtént Izmaellel, ő pedig elsőbbséget akart Izsákkal szemben.
Egyszerűen a siettetett áldás az ilyen. Ez egy olyan rendetlenséget hoz létre a tekintélyi rendben, ami az embernek az életében összekuszálja a dolgokat. Nem jó siettetni semmit. Várni. Hogyan nyerjük meg az ígéreteket? Úgy nyerjük meg hit és békességes tűrés. A békességes tűrés, azt tudjátok, mit jelent, kedves testvérek? Türelmet. Az azt jelent, a békességes tűrés az olyan szép szó, de a békességes tűrést azt ma viszonylag ritkán használjuk, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, hogy mamám kiejtette ezt a szádon, hogy békességes tűrés. Általában ezt nem használjuk. Azt mondjuk helyette türelem. Türelem. És türelem az mikor kell türelem? Amikor várni kell. Hit és türelem. Ez kell az áldások birtokba vételéhez. A hit hősei pontosan ezt tették. És a harmadik, Izmael és Izsák között veszélyt jelentett Izmael jelenléte Izsákra nézve. Ezért kellett elzavarni. Tehát közöttük egy olyan kibékíthetetlen konfliktus jött létre, majd meg fogjuk látni, hogy a legnagyobb veszélyt Izsáknak adott ígéretekre Izmael és a leszármazottai jelentették. Hát ma is ki a legnagyobb ellensége az Izsáknak adott ígéreteknek, Izraelnek adott ígéreteknek? Az Izmael leszármazottai. Egyszerűen, ha az ember sieteti az áldást, birtokba veheti, de olyan konfliktusok jönnek be az életébe, amihez nagyon nagy kegyelem kell, hogy kijöjjön belőle. Megkockáztatom, nagyon sok veszekedés, vitatkozás, befagyott kapcsolat az egyházban is, lehet, hogy azért van, mert olyan dolgokhoz kapcsolódnak, amikor valamelyikük siettetett egy áldást. Egyszerűen nem lehet megúszni. Abból bizony háborúság van és veszekedés van. A másik, vagy a harmadik, ugye beszéltünk arról, hogy Sára és Hágár, Izmael és Izsák, na és a harmadik, Ábrahám és Sára. Még ők is összevesztek. Ugye azt mondja, mondja Sára Ábrahámnak, hogy küld el, felolvastuk a 9-től 11-esig? Mikor? Igen, persze. Azt mondja, hogy küld el. Ábrahámnak pedig igen nehéznek látszódott. Ezt így ennyivel elintézi Isten beszéde. Itt az van, hogy nagyon kegyetlen dolognak látta Ábrahám, amit az ő felesége akar. Szóval nem az volt, Ábrahám azt mondta, hogy igen, nagyon jól látod, az a bölcs, mély, szellemi látás, amit megosztasz velem, kedves Sára, ami fiunkkal kapcsolatban, az lenyűgöz, és igazat adok neki. Nem ezt mondta Ábrahám. Ábrahám azt mondta, ez kegyetlenség. Mit hisztizel? Miért ezt teszed? És egészen Istennek kellett szólni Ábrahámnak, hogy igaza van az asszonynak, engedelmeskedj. És amikor ezt megtette, és szólt hozzá Isten, akkor küldte csak el. De közöttük létrejött egy veszekedés. Létrejött egy nagyon fájdalmas helyzet Ábrahám számára, megszerette a fiát. Hát ott vele volt 14-15 éves koráig, hát tudod, hogy ez hogy megy, és ennyi idősen mondják neki, hogy küld el. És egészen, még egyszer mondom, Istennek kellett szólni Ábrahámhoz, hogy megváltoztassa a véleményét. Tehát Sára és Ábrahám közé is bejött egy megosztás, egy viszály, aminek Isten beavatkozására lett vége. Tehát összegzésképpen soha ne siettesd az áldást. Ha csak akkor siettesd az áldást, hogyha te olyan nagyon szeretsz veszekedni azokkal is, akik közel vannak hozzád. Akkor siettesd, akkor jól fogsz járni vele. De egyébként nem jó, nem lehet megúszni. Olyan nincs, hogy siettetem, hamarabb megtörténik, mint Isten tervezi, és onnantól kezdve marad a békesség. Nem tud maradni a békesség. Mindennek rendelt ideje van. És az ördög ezeket a nyitott kapukat kihasználja. Ezért mindig várd meg a rendelt időt. A második következménye a veszekedéseken túl, amire már utaltam, hogy a kierőszakolt áldás, az igazi, Istentől rendelt áldásnak és Isten terve megvalósulásának a legnagyobb veszélyét jelenti. Tehát a legnagyobb veszélyt az elsietetett áldás jelenti Isten terveinek a megvalósulására nézve.
ahogyan itt látjuk, hogy, és amire már utaltam, hogy Izmael megszületése Izrael legnagyobb veszélyt, pontosan ők jelentik Izraelre nézve. Hát, hogyha nincs Izmael, akkor nincs iszlám. Ugye az iszlám vallás, nem tudom mennyire ismeritek, ha nem nagyon, nem baj. A lényeg az, tudjátok, hogy van, tulajdonképpen az egész iszlám arra épül, csak nagyon röviden, hogy nem ám Izsák, nem. Ábrahámnak nem Izsák volt az ígéret gyermeke, nem, hanem Izmael. És nem ám elzavarta, nem, azt csak a zsidók mondják, hanem Izmaellel együtt elment. És onnantól kezdve, hát ahogy tudjátok, hogy Mekkában ott van a Kába szentély, és az egész arra épül, hát meg ott van a kút, meg minden, és az egész az tulajdonképpen azt mondják, hogy azt a szentélyt, azt Izmael építette, meg Ábrahám. És az egész teológiájuk arra épül, hogy itt a zsidók meghamisították Istennek a beszédét, és Izsákot kicserélték Izmaelre. És pontos, tehát hogyha nem lenne Izmael, akkor nem lenne iszlám, és ezek az Izmael leszármazottai a legnagyobb veszélyt Izraelre, Isten terve beavatkozására ezek jelentik. Ha van az életedben, mert van Istennek terve az életedben, a személyes életedben, családodban, gyülekezetedben nagyon komoly tervei vannak Istennek. És nem csak az, hogy mit akar megtenni, hanem ott van a dátum is. Óra, perc, másodperc. Ez is ott van mellette. És azt akarja, hogy akkor teljesedjen be. Ha ez előbb van, minél hamarabb, annál komolyabb zűrök lesznek. De hogyha előre hozzuk, akkor azt tud, ha bármit előre hozunk az életünkben, Isten tervéből, akkor vagy teljesen megakadályozza az igazi áldást, vagy pedig, ha nem is akadályozza meg, de az igazi áldás beteljesedésének a legnagyobb ellensége lesz. Hát például itt van egy másik bibliai történet, a királyság Izraelben. Én azt gondolom, Isten, sőt hát szinte biztos, Isten azt tervezte, hogy legyen király. Hiszen már a törvényben ott volt a királytörvény. Tehát még királyok még messze nem voltak, még jöttek előbb a bírák, de mégis ott volt a királytörvény, tehát biztos, hogy előbb-utóbb királya lesz Izraelnek. Na de mikor? És Sámuel volt az utolsó bíra, és odaálltak Izrael fiai, királyt adjál nekünk. És mondta Sámuel, ne, nem érdekel, mit mondasz, adjál királyt. És elkezdte keresni az urat Sámuel, és mondta nekik, Isten, adj nekik királyt. Nem téged utáltak meg, hanem engem. Tehát ezzel azt mondta, hogy ellenem lázadtak fel, és adjál nekik királyt. És nézd meg, Isten nem eltörölte Izraelt, nem tönkretette Izraelt, nem azt mondta, hogy hát most aztán nem, hanem akartok királyt? Szabad akaratból? Királyt szeretnétek? Igen, akkor tessék. És megkapta Sault, Izrael. És nézzétek meg, Saul egy nagyon jó képességű személy volt. A rendkívüli adottságokkal. Tehát teljesen Isten választása, minden adva volt, hogy jó király legyen belőle, és mégsem az lett. Szentlélekkel felkente, kijelentéseket, minden, csodák, jelek, támogatta. Isten nem ellene húzott Saulnak, mindenben támogatta, és rajta volt a kenet, és minden jól ment, de mégsem sikerült, hogy jó király legyen. És kidobta a jó király felé a dártát. Saul. Mert ugye utána jött az Isten szíve szerint való királya, Dávid. És ki volt az, aki Dávid trónra lépését akadályozta? A Saul. Ki volt az, aki Dávid életét veszélyeztette? Saul. És pontosan ez történt, hogy én azt gondolom, Dávid volt Isten tökéletes, eredeti választása, de Izrael sietette a dolgokat, hát vagy 40 éve hamarabb akarták, hogy legyen király, mint kellett volna, és ennek nagyon súlyos következményei lettek, és a Dávidnak, Isten szíve szerint való királynak a színrelépését pontosan az erőltetett, siettetett király akadályozta és veszélyeztette a legjobban. Na hát akkor kinek kell a siettetett áldás? Jelentkezzen! Köszönjük, tegyétek le a kezeteket. Tényleg ez van, egyszerűen nem jó. Ez ember akarja, gyorsan, minél gyorsabban, minél többet.
És lehet, hogy már, hogy így beszélek róla, az életed különböző területein bukkannak fel kis bóják, és igen, ez is, hát lehet, hogy ez is az is az volt. Hát most már érted. Mi lett belőle sok feszültség? Érted, hogy miért veszélyeztette az igazi áldás beteljesedését? Azért, mert ez Isten beszéde. Ne siessünk. Várni kell. Isten munkájában. Mert miért siet az ember? Hitetlen. Hogy gyorsan. Nyugalom. Amit Isten eltervezett, azt ő meg is fogja adni. Hát azt gondolod, aki a sietetett áldással ráengedi az ember életére a problémát, az ne tudná, ha az ember nem sieteti az áldást, időben ne tudná odaadni az igazit. Oda tudja adni, és oda is fogja adni az igazit. Várd ki türelemmel. A harmadik nagyon érdekes következmény, 1 Mózes 16, 17-es vers, és a 17. rész első vers. Ki gondolta volna, hogy ennyi következménye van, ugye? Ha előbb tudod, akkor lehet, hogy máshogy, akkor az ember nem sietett volna csak a lábával. Mert amikor az ember csak a lábával siet, csak akar, csak indulatból van, akkor elbukik. Ugye ezt mondja a példakönyve, aki csak a lábával siet, az céltéveszt, az hibázni fog. És pontosan erről van szó. Na, 1 Mózes 16-17. Ábrám pedig 86 esztendős volt, amikor Hágár Izmaelt szülte Ábrámnak. 86. Első vers. Mikor Ábrám 99 esztendős lett, vagy esztendős volt, megjelent az Úr Ábrámnak, és mondta neki, én a mindenható Isten vagyok, járj előttem, és légy tökéletes. Ámen. Eltelt 13 év. A harmadik következménye a siettetett, kierőszakolt áldásnak, hogy megterheli, akadályozza az Úrral való kapcsolatot. 13 évig Isten nem szólt Ábrahámhoz. Nem azért, mert megsértődött, nem, hanem egyszerűen átlépett Ábrahám egy olyan határt, hogy Isten hátrébb vonult. És pontosan ez a következő, hogy az embernek az élete tele van ilyen kierőszakolt, kihisztizett áldásokkal, nem érti, hogy miért épül le a szellemi élete, miért nem érdeklődik Isten iránt, megváltozik a szellemi éhség benne. És pontosan ez van, hogy a kijelentések az életéből hátrébb vonulnak, egyszerűen lecsökkennek, mert az életében van egy olyan terület, az áldás birtokba vétele területén, ami nem kedves Istennek. És meddig tartott ez a csönd? Egészen addig, amíg 99 éve, amíg ezt nem látjuk, Isten megjelent, és szövetséget kötött Ábrahámmal. És utána újra elindult az a régen megtört kapcsolat, Isten újra szólt hozzá, aztán utána nem sokkal megszületett Izsák is, tehát minden helyreállt, minden megújult. De még egyszer mondom, volt egy 13 éves csend Ábrahám életében, amikor kizárólag csak a Izmael hangja verte fel a sátor csendjét, és nem hallotta Istennek a szavát. Nagyon érdekes ez. Ki szeretne jó sok kijelentést, lábamat is fölemelem, minden, csak jó sokat kapjak, és nézd meg, ilyen dolgok is nehezíthetik. A kijelentés nagyon fontos. Abban van Isten szava, az éltető szó. Ahogy mondja Jézusról az ige, hogy az ő rémája, azaz a kijelentett beszédének a szavával, ahogy mondja a zsidókhoz írt levél, tartja fenn a mindenséget, így fordítja Károli, de ott alapvetően nem csak a mindenségről van szó, hanem tulajdonképpen az van, hogy mindent az ő rémája tart fenn, az ő rémája működtet. A hívő életben mindent a kijelentés működtet, mindent a felkent ige működtet és tart fent az életünkben. Na most, ami ezt gátolja, az zavarokat hoz. Mert a réma szelleme, kijelentések szelleme, hogy visszaszorul, elkezdenek zűrök, zavarok jönni az életünkbe, amit ki kell iktatni. És még egyszer mondom, az egyik legnagyobb akadálya ennek a hibán, vagy az egyik legnagyobb akadálya a kijelentésnek, a kijelentés szellemének, Ábrahám életében ezt látjuk, a siettetett áldás.
a kierőszakolt áldás. Na nézzük meg, kérlek benneteket, tehát ezek a következmények, veszekedések, feszültségek, konfliktusok. Második, az igazi jó áldást veszélyezteti a kierőszakolt áldás. A harmadik pedig csend Isten részéről. Most nézzük meg, hogy miért engedte meg Isten, és engedi meg a hívők életében a siettetés során, hogy megkapják az áldást. Egyszerűen azért, mert az embernek van akarata, úgy is lehet mondani, hogy van szabad akarata. És Isten a szabad akaratunkat tiszteletben tartja. És a szabad akarat az pontosan egy olyan terület az életünk, egyébként csak szabad akarat van, mert ami nem szabad, az már nem akarat. Az akarat az olyan, hogy amiben benne van az embernek a szándéka. Nem tudom, észrevette, de tulajdonképpen valamit el akarsz érni, nélkülözhetetlen az akarat. Nézd meg az akarat, mert Isten képére vagyunk teremtve. Mennyire fontos Isten akarata. Legyen meg Istenem a te akaratod. És tudod, miért van nekünk akaratunk? Mert Isten képére vagyunk teremtve. És igen, az ő munkája során bele kell állnunk teljesen az ő munkájába, az akaratunkkal is. És nem is akár szabad akarattal. És nézd meg az szabad akaratodnak micsoda befolyása van az életedre. Egyszerűen nincs olyan, hogy hiszek, de nem akarom. Olyan nincs. Hinni csak olyan dolgot lehet, amit akarsz. Nem tudom, észrevetted-e? Akarom. Igen. És hiszem. És nézd meg, a hit harcában az embernek nagyon sokszor pontosan az akaratát kell energizálnia, valahogy akarni kell. Elképesztő, hogy milyen erő van az akaratban. És nézd meg, a szívedre milyen hatással van az akaratod. A szabad akarat gyümölcseként válik az ember egy egész életre szerelmessé. Kell hozzá az akarat. És pontosan amikor ez a szívre is óriási befolyása van, és folyamatosan a megújulásban, akár a kapcsolatokban, akár a szolgálatban, bármiről is legyen szó, ami szívből van, ami szívből jön, abban benne kell, hogy legyen az embernek a szabad akarata. És Isten nagyon-nagyon tiszteletben tartja az ember szabad akaratát. Tudjátok, hogy részei vagyunk egy nagy jogi eljárásnak, ami Isten és az ördög között zajlik, és Isten a végén fog ítéletet mondani, mégpedig egy olyan ítéletet, amiben teljesen el lesz ítélve a pusztító, de úgy lesz elítélve, hogy utána soha többé a világ mindenségben nem erüljön fel, hogy hát lehet, hogy mégiscsak neki volt igaza, hanem teljesen kifut a gonoszság, és ebben az eljárásban, most erről nem szeretnék részletesen beszélni, de egy különleges dolog, és így lehet megérteni az üdvtervet, ebben Istennek az oldalán álló ember, aki szabad akaratból hittel követi Istent, óriási perdöntő, tanúságtevő hatalma lesz, ugyanis te, hogy az életedet megéled szabad akaratból egy olyan Isten mellett, akit soha nem láttál, akiről csak hallottál, és aki mellett szabad akaratból elkötelezted magad szívedből, és folyamatosan Isten mellé állsz hittel, a te életed ebben a nagy jogi eljárásban Isten igazsága, Istennek való engedelmesség, csodálatos volta mellett egy nagy bizonyság lesz. És tényleg erről is szól az életünk, és ezt az eljárás, hogyha az ember végig gondolja, nagyon sok választ kap arra, hogy mi miért történik, és miért így történik. És ebben igen, Isten számára nagyon fontos a szabad akaratunk. Mégpedig annyira fontos, hogyha nem is egyezik az ő akaratával, és nagyon-nagyon akarjuk, néha azt mondja, hogy hát legyen. Szerintem lehet, hogy szól, hogy ne. De az ember, igen. Mint ahogy Izraelnek is a királyválasztásnál. Ne, nem lesz ennek jó vége. De, akarjuk. Akkor tessék. És nézd meg, az ember életében is ez van. Egyébként visszatérve az akaratra, Jézus is mihez kötötte az ő jelenlétét, amikor a hívők összegyűlnek. Ha ketten vagy hárman egy akaraton vannak bármi felől, azt meghallgatja az én mennyei atyám. Mert hogyha az én nevemben gyűlnek össze, én ott jelen vagyok közöttük. Tehát ez maga az egy akarat, az egy szándék, az maga az egyház szellemi erejének is az alapja.
Tehát az, hogy te most mit akarsz, én mit akarok, a Szentlélek ezt látja. És ezt támogatja, ezt elfogadja, vagy nem támogatja, de elfogadja. És az Isten akarata, hogy minden meg tudjon valósulni az ő rendelete szerint. És nézd meg, azt látjuk, hogy Isten tiszteletben tartja az ember részéről, az ember, amikor nagyon akar valamit, hát főleg, ha már ketten akarják, és főleg az ő munkájában, olyan, mint Ábrahám meg Sára, ketten egy akaraton vannak, akkor Isten azt mondja, nem lesz jó vége, de megadom, mert ti akarjátok. És aztán majd utána majd meglátjátok, hogy mi lesz ennek a következménye, de ez egy nagyon, meg kell érteni Istent, hogy ő nyit kaput, akkor is, hogyha nincs valami az ő tökéletes akaratában. Hely, de jó lenne, ha ez nem így lenne. Hogyha csak az történne az emberrel, ami Isten tökéletes akaratában van. Nem csak az történik. Ha nagyon erős emberi akarat van, akkor bizony az is megtörténhet, és utána, még egyszer mondom, ennek nagyon súlyos következményei lehetnek, és lesznek az emberi életben, aminek ki kell ebből jönni. Példabeszédek 20-hoz lapozzatok, kérlek. Tehát megengedi Isten, megadja, de az megterheli a cél megvalósulását. Egyébként egyetlen egy esetben nem engedi meg Isten, és nem adja meg, akkor, ha megakadályozza az igazi isteni cél megvalósulását. Akkor az ember lemehet hídba, azt csinál, amit akar, akkor se adja meg Isten. Ha az ő tökéletes akaratátnak a megszűnését és teljes megakadályozását jelenti az az erős szándék, akkor nem adja meg Isten. De ha nem akadályozza meg, csak veszélyezteti, akkor viszont megadja. Értitek a különbséget? Na, ezért az élet olyan, hogy bizony az ember nagy lelkesen beleveti magát, eltelik 5-10-20 év, aztán akkor visszanéz, mit tettem én, édes jó Istenem, és akkor ki kell bogozni a szálakat. Nem tudom, hányan horgáztok? Jó, hát nagy tömeg nincs. Tehát akkor azért viszonylag ritkán, hogy egész gyülekezet kimegy horgászni, mert csak te vagy egyedül. Te is? Laci. Micsoda? Jó nagy halakat fogtál? Kifogtál egy nagy halat, aztán gondoltad, most már. No, a horgászás az egy nagyon jó időtöltés annak, aki szereti. De miért megy el a kedve az embernek a pecázástól? Mi is kimentünk családdal, ugye Balatonparton vagyunk, hát balcsi, peca, nincs is más kérés azon a szombat délutánon, napsütés, lágy szellő, minden adott, meg hát úgyis a horgászás az olyan nyugtató, kimegyünk horgászni. Én olyan idegesen mentem haza, de miért? Mert hát összegabajodik a damil. De nem olyan egyszerűen ám, hanem úgy gabajodik össze, hogy teljesen, ott visít az egyik gyerek, a másik már azért nyaggat, hogy mikor lesz már, mi van már, hogy, hát miért nem horgászunk, aztán az ember hát mégiscsak hát apaként csak állja a sarat, hogy nehogy már megszégyenüljünk, és a vége egy olyan káosz lehet, hogy na én azt mondtam neki, jó, hát akkor most befejeztük a horgászást, sétáljunk inkább, és hát azóta sem mentünk ki. Tehát mindezt csak azért mondom, hogy a horgászásnak az egyetlen egy nehézsége a damil, ami hogy olyan nagy előszeretet, én nem tudom hogyan, de minden mozdulatnál összegabajodik, és még az ember nem is látja, hogy hogyan, de hogy, és a legkülönlegesebb, ilyen rózsa alakú, ilyen szirmok jönnek ki, hogy lehet azt szétszedni, de hogyha meg elvágja, összekötözi, nem tud rá olyan csomót kötni, hogy utána az úgy stabil legyen. Nem, hát annak megvan az a speciális, horgászok által tudott csomója, hogy hányszor kell körbe, és akkor ott van az a hogy hívják, hurok, és akkor úgy kell bedugni, a másik oldal ugyanígy, és meghúzod, és a könyvekben nagyon jól látszik, nagyon jól működik, de ott a nád mellett abszolút nem működik.
ott még több csomó lesz a damilon. És egyszerűen az ember, hát, ha valakinek ez nyugtató, akkor tényleg, én nem tudom, hogy akkor mi idegesíti, de az biztos, hogy nehéz helyzet, és én mindenkinek azt kívánom, hogy tényleg pecázzon sokat, de tanuljon meg damilt bogozni, mert az bizony, hát elveszi a békességét. És ha már elveszi a békességét, akkor már nem ér semmit. Na most miért mondtam én ezt el? Ja, azért mondtam. Mert az életünk ilyen. A keresztény élet. A keresztények, újjászületünk, az olyan, hogy kimegyünk horgászni. És milyen jó lesz. Napsütés, a nád, Balaton, Peca, minden adott. Jó lesz. És minden jó lesz. És az ember már ott horgászik 20 éve, és azt látja, mondjuk jó, fogott egy-két halat is, jó, rendben, de igazán egy feszült, ideges élethelyzetben találja magát, mert többet kell bogoznia a damilt, mint hogy az úszó kis lágy, tényleg ahogy így himbálozik, az olyan jól néz ki, hogy így főleg amikor kapás van, jaj, de jó érzés, és tényleg az úgy jól néz ki a filmeken, de életbe addig el kell jutni, és ki kell bogozni többször a damilt. Tehát az életedben, most ezt azért mondom, ha össze van bogozva a damil, akkor tudd meg, hogy azért gabajodik össze a damil az életünkben, a keresztény életünkben, mert ilyen hibákat követünk el. Hogy siettetünk, rosszul vesszük át, és emberi akaratra épül, és figyelmen kívül hagyjuk Isten akaratát, csak azért, mert mi akarjuk. És Isten pedig megadja, ezért mondom, bárcsak ne így lenne, de ő annyira szeret minket, hogy még ezt is megadja, mert miközben bogozott ki a damilt, és úgy annyira ideges nem vagy, ahogy bogozott ki, eszedbe jut, hogy azért lehetne ez sima is. Nem kellett volna összegabajítani, és én tehetek róla. Mennyivel jobb az, amikor Isten, aki az orsóra úgy tekeri fel a damit, hogy az nem gabajodik össze, amikor minden az ő akarata, szándéka szerint van. Ez a sok összegabajodott damil is azt mutatja az életünkben, hogy Isten jó. És amit ő akar, az a jó, az a tökéletes. És hála Istennek, azért minden damilt ki lehet bogozni. Nem, Zsóti? Te szeretsz damilt gabajintani? Hát ez hozzá tartozik. A keresztény élethez is hozzá tartozik ez. Olvassa az ember az igét, ráébred bizonyos területekre az életéből, és azt mondja, ja, hát ez azért nem működik. Na az a legdurvább, összegabajított damilt bedobni, botot, na az a legdurvább. Főleg amikor fenekezik az ember, tudjátok, így mondják, ugye, ti is így mondjátok fenekezni, amikor az a lényeg, na abba az a legjobb bedobni, hogy így az ember így hogy és csak ezt hagyja, és akkor leesik, jó messze. Balcsiban nagyon jól lehet ezt. És igen ám, de ha össze van gabajodva a damil, akkor te belendítheted. Akkor biztos, hogy nem fog berepülni, örülhetsz, ha nem vág homlokon. Maga az ólom. Mert ahogy bele van gabajintva, egyszerűen elakad benne. És így van a keresztény élet. Kimennek, bedobom. És tényleg az ember ezt várja az életétől, és észre se vette, hogy az életében egy csomó gubanc van. Előbb azt ki kell gabajintani, hall az ember, vagy olvassa az igében, vagy hall egy olyan prédikációt, bogozz ki a damilodat. És amikor az ember kibogozza a damilját, na akkor tudja bedobni, és úgy lesz hal. És pontosan ez az egyik nagy tanulság, hogy nagyon el tudjuk szúrni. És Isten pedig nagyon-nagyon jó, mert ki tud ebből hozni. Tehát hogyan és miért történnek ezek az emberi életben? Pontosan azért, mert az ember szabad akaratát Isten tiszteli, ahogy az ő munkája előremeneteléhez nélkülözhetetlen a szabad akarat, úgyis Isten megmutatja, hogy mennyire fontos a szemében, hogy bizony, amikor nagyon akarja az ember, néha azt mondja, hogy hát én ezt nem támogatom, de rendben legyen meg. Mint ahogyan Sáránál és Ábrahámnál is láttuk. Mi a megoldás? Ugye mondod, na végre már ide is eljutottunk, hogy mi a megoldás. Az első, ha ráébredtél ezek alapján, vagy más igerészek alapján, hogy bizony lehet, hogy te itt követtél el több hibát az életedben, akkor én azt mondom neked, kérj bocsánatot Istentől.
Jobbat nem tudok mondani. Kérd Isten kegyelmét. Isten kegyelme örökkévaló és hatalmas. Nem biztos, hogy ő ki fogja bogozni neked, de az sincs kizárva. Lehet, hogy odaáll a damilod mellé, és azt mondja, és kész. Megfogja, hát Jézus, hogy megfogja a damilt, az egy elengedés, már teljesen sima az egész. Ő ki tudja bogozni. De lehet, hogy azt mondja, hogy rendben, most itt fogd meg, ott fogd meg, és állj hozzá. Kezdj hozzá. És az ember, ahogy alázattal, ahogy Jákob is, amikor Lábán házánál addig volt jó reménysége, vagy jó életérzése, amíg a nászéjszaka után fel nem kelt, hát is más mosolygott rá az ágyból, akkor úgy összedőlt benne, de ott értette meg, hogy nekem el kell kezdenem kibogozni az életemet. Neki 100 évbe telt, de aztán a végén sikerült. Neked nem fog ilyen sokáig tartani, de azt lásd meg, hogy egyszerűen ez hozzá kell állni. Az ember nagyon rosszul, ha már itt a példázatnál vagyunk, nagyon-nagyon rosszat követel, ha ő akkor is ragaszkodik az összegabaintott damilhoz. Mert még egyszer mondom, próbálj meg azzal halat fogni. És utána meg lehetek sérülni, még kapás se volt, uram. Hát azért, mert be se dobtad a botodat, mert nem tudtad kigabaintani a dolgokat. Értitek, testvérek? Kibogozni, de az is ám egy jó érzés, amikor így vannak ilyen a profi pecások olyan jól, hogy tudják, hogyha ilyen a csomó, akkor így kell húzigálni, meg minden, és akkor az olyan jó érzés, amikor úgy egyszer csak úgy tiszta lesz az egész. Az egy jó érzés. És pontosan így van az életben is, hidd el, ki lehet szedni ezeket a görcsöket az életünkből. De őszintén szembe kell nézni vele, és Istentől bocsánatot kérni, hogy bizony ezt elrontottam, Uram. És Isten támogatni fog. Ő nagyon díjazza azt, amikor a te szabad akaratodból akaratosan ragaszkodtál ahhoz, hogy minél hamarabb valósuljon meg az az áldás, és nagyon tetszik neki, amikor ugyanezzel a szabad akaratoddal teljes lelkesen megalázod magad ő előtte, és ugyanolyan lelkesen a szabad akaratodból akarod, hogy segítsen. És elfogadod, amit ő mond, és kivárod, és mindenben neki adsz igazat. Nagyon tetszik az Úrnak. A második, nagyon fontos, hogy hogyan lehet megelőzni. Zsidó 6.11 a következőt mondja, amire már utaltam, nagyon fontos, és nem sokára befejezem, mert még fogjuk dicsérni az Urat az Isten tisztelet végén. A Zsidó 6.11-12, ha megengeditek, a Szent Pál Akadémia fordításában olvasom fel, de azt szeretnénk, hogy mindegyikőtök ugyanígy lelkesedjen a remény teljes bizonyosságáért mindvégig, hogy ne váljatok lustákká, hanem kövessétek azokat, akik hit és türelem által öröklik a megígért dolgokat. Ámen. Izrael fiairól azt mondja Isten igéje, hogy nem hallgattak Mózesre a kemény szolgálat és a nehéz munka és a szűk lelkűség, vagy nem is tudom, kislelkűség. Köszönöm, a kislelkűség miatt. De ez a kislelkűség, ez szó szerint türelmetlen szellemet jelent. Tehát azt jelenti, hogy a kemény szolgálat, amiben nincs reménység, csak a bezárt kötelességek, szeretet, reménység nélkül, az az embert türelmetlenné teszi. És itt azt mondja a zsidókhoz írt levél, hogy a lelkesedést pedig úgy lehet megőrizni, hogy a remény bennünk van. Ehhez pedig az kell, hogy az ember ne váljon lustává, hanem a hitében legyen ott a türelem. Mert ez a kemény szolgálat bármennyire furcsa is, de ez lustaság, amikor az ember nem tud várni. A várakozás, a türelmes várakozás tehát az, amikor az ember a megígért dolgokat birtokba tudja venni. Miért van szükség a türelemre? Mert várni kell. Amikor kimentél a buszmegállóba, megnézted a menetrendet, 12 perc múlva jön a busz. Leültél. 8 perc múlva nem akadtál ki, nem rugdaltad a buszmegállót, hogy
Várj, a busz se jön. Azt nem mentél haza. Nem, hanem vártál. Már csak 4 perc. Igen ám, de általában nem jön 4 perc múlva a busz. De a lényeg az, azért vagy a busz megállóban, mert tudod, hogy egyszer csak jön a busz. És ugyanígy van az áldásokkal is. Ne rugdald a busz megállót. Jön. Nyugi, jön. Meg attól nem fog gyorsabban jönni, hogy elkezded rugdalni. Egyszerűen az jönni fog. Csak várd meg. Várd meg. Amit tudod, hogy Isten akarata, és hited is van rá, hogy megtörténik, akkor tudd azt, hogy az tényleg jön. Kérted, hálát adtál, hiszel benne, nyugi, meg lesz. Meg lesz. De lehet, hogy egy kicsit később, mint gondolnád. Ne add fel, hanem így nyerték el az ígéreteket Izraelben is a hit hősei, hit és türelem által. Mi van akkor? Tehát ez a második, türelem. Az első az, hogyha az ember elrontotta, kérjen bocsánatot. Kérje Isten kegyelmét, kérje Jézus vérét, kérje a bogozáshoz a segítséget, teljesen alázza meg magát Isten előtt, és bízzon Istenben teljes szívvel. A második a türelem. A harmadik, mi a korrekt eljárás? Akkor, hogyha van egy szándékunk, amit nagyon-nagyon-nagyon szeretnénk, de nem biztos, hogy Isten akarata. Akkor mi van? Ilyenkor mit tehet az ember? Ilyenkor azt lehet, én azt gondolom, hogy a legkorrektebb az, amit Jézus Krisztus tett. Aki a Gecsemáné kertjében úgy imádkozott, ha lehet, múljon el ez a pohár, tehát ne kelljen ennek megtörténni, de mindazáltal ne az én akaratom legyen meg, hanem a tiéd. Tehát, hogyha valamiről nem tudsz, vagy nem tudod, hogy most ez Isten akarata, vagy nem Isten akarata, viszont érzed a szívedben, hogy nagyon szeretnéd, akkor én azt javaslom, hogy ezt a korrekt eljárást, ami Jézus Krisztus példája alapján a mi életünkben is működik, mondd el Istennek, ha lehet, akkor kérlek, ez történjen meg. De mindazáltal ne az én akaratom legyen meg, hanem a tiéd. És nézd meg Jézus magatartását, amikor kiderült néhány perccel később, hogy Isten nem hallgatta meg azt a kérését, hogy ha lehet, múljon el a pohár, hiszen jöttek elkapni, jöttek fogságba ejteni, akkor azonnal adta át magát, azonnal, mikor felismerte, hogy Isten akarata más, mint az ő szándéka volt, akkor azonnal engedelmeskedett, és mindenben betöltötte Isten akaratát, és így tudott belépni az ő dicsőségébe. A feltámadás után. Tehát, hogyha az ember kér valamit, és látja, hogy az nem Isten akarata, Isten akarata más. Mert amikor azt mondjuk az Úrnak, hogy legyen meg a te akaratod, mindazáltal ne az én akaratom legyen meg, hanem a tiéd, ezzel teljesen felszabadítjuk Istent, hatalmat adunk, pontosabban jogot adunk Istennek arra, hogy a mi szabad akaratunk teljesen megegyezik azzal, amit ő akar, és azt valósítsa meg az életünkben. És amikor látod, hogy ez más, mint a te szándékod, akkor én azt javaslom, ahogy Jézus azonnal hajtotta bele a nyakát az igába, mert így teljesedett be Isten akarata, te is ezt tedd meg. És mi is ezt tegyük meg. Noha lehet, hogy az a szándékunkkal ellentétes. De mi kértük, ha lehet, akkor történjen meg ez, de mindazáltal a te akaratod legyen meg. Én azt gondolom, hogy ez a korrekt eljárás abban az esetben, hogyha az ember nem tudja, hogy most mi Isten akarata, mikor az Isten akarata, de így kiküszöbölhetjük azt az életünkben, hogy olyan hibát kövessünk el, amitől összegabajodik a domi. És hogyha ez megvan, Isten támogatása, Isten védelme, Isten áldása növekedni fog az életünkön. Tehát testvéreim, és ne legyünk csökönyösek, makacsok. A makacság az ilyen hajlíthatatlanság, amikor az ember a saját akaratának a rabja. Tehát ha az ember meglátja, hogy a saját akarata más, mint Isten akarata, akkor legyen normális, legyen épesszű, legyen bölcs, és azonnal a saját érdeke miatt is fogadja el Isten akaratát. Mert tényleg az a jó. Egyszerűen Isten olyat akar velünk, ami messze-messze felülhaladja minden elképzelésünket és vágyunkat. Tehát Isten ilyet akar velünk. Amivel kezdtem,
hálás szívvel, köszönettel azzal zárom, hogy Isten a személyes életünkben, a személyes életedben, a családodban, a gyülekezetben nagy áldást akar hozni. Ne gondold, hogy a legszebb éveid a hátad mögött vannak. Isten áldása következtében, természet fölötti beavatkozása miatt a legszebb éveid még előtted vannak. Mondod, ó, de hát én már idős vagyok. Na pont azért. Nagyon szép évek várnak rád. Már itt a földön is. Meggyőződésem, tényleg olyan szintű támogatása, áldása lesz az Úrnak. Nehogy elkövesd azt a hibát, hogy a múltadból éljél. Milyen szép volt! Persze, de nem az a lényeg, milyen szép volt, milyen szép lesz. Sokkal szebb lesz, mint ami volt. Mert a múltat legyőzte az idő. Ha te olyan dologból akarsz élni, amit legyőzött az idő, téged is le fog győzni az idő. Ha viszont olyan dologból élsz, ami legyőzi az időt, akkor te is legyőzöd azt. És egyre folyamatosan meg tudsz újulni, meg tudsz erősödni. Ezért a jövőre néz. Szép, áldott, csodálatos jövőnk lesz, ha úgy vesszük birtokba Isten áldásait, szellemi látás, az időzítés tiszteletben tartása, és az igei mód és igei alapelvek teljes tiszteletben tartása, azaz nem bűnök, stiklik által, hanem engedelmesen, tisztán. Ha ezt tesszük, győztesek és áldottak leszünk. Ha összegabajintottuk az életünket különböző rossz döntésekkel, akkor bogozzuk ki, Isten segíteni fog. És én hiszem, hogy hit és türelem által Isten ígéreteit birtokba fogjuk venni. Ezt kívánom mindnyájatoknak nagy szeretettel, ezt kívánom a Dunaszerdahelyi gyülekezetnek nagy szeretettel, tisztelettel, ezt kívánom mindnyájunknak, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok, az Úr áldása legyen bőséges, erős mindnyájatok életén. Köszönöm szépen, és köszönjük a meghívást.